Pénteken este 84 mezgázos fiatal élhette át a középiskolás évek egyik meghatározó mozzanatát, a szalagavatóbált. A végzősök az alsóbb évfolyamos diáktársaiktól kapták meg a két évszámmal díszített selyemszalagot. Az évszámok az iskolában eltöltött időt, a felvételi és a ballagás idejét jelzik. A diákokat az igazgató Bácskai József köszöntötte. A feltűzött szalag egy jelkép, melynek több üzenete is van számotokra. Egyrészt az iskolás évek emlékeit hordozza, büszkeség és megtiszteltetést ezt hordani. 3-4 évvel ezelőtt léptetek be az iskolába. Ez a kis szalag emlékeztesen az itt töltött évekre, az itt elsajátított ismeretekre, amelyek a szakmátok alapját és tudásotok legjavát jelentik. A diákok már hónapok óta készültek az estre, hogy minél szebb keringőt mutassanak be a közönségnek. Ez a hétvége sokat jelentett a közgazdasági és informatikai szakgimnázium végzős tanulóinak is, hiszen szombaton az ő ruhájukra is felkerült a szalag. A fiatalokat az igazgató Imréné Lukácsi Ildikó köszöntötte. Hogy a diákjaink a közgazdas évek alatt megviselik a munka örömét, az alkotási izgalmát, és sikerül megtalálni azt, amit szeretnének csinálni. Az itt lévő diákok immár 4-5 éve dolgoznak, tanulnak ebben a szellemben. A mai szalagavatón ünnepeltjei ti vagytok, kedves végzősök, a mai este csak rólatok szól, azért vagyunk itt, hogy benneteket ünnepeljünk. A beszédek és a szalagtűzés után a diákok szebbnél szebb ruháikban mutatták be keringőiket.